Köszöntöm kedves nézőinket, Önök a Kalocsa Televízió híradóját látják 2017. január 3-án este 7:30-tól. Betöréssel zárták az esztendőt, a fiatalok a padláson rejtőztek el a rendőrök elől. Már elszállították a város karácsonyfáját, a nagy erejű szél rongálta meg. A dományosztás a városi színházban, az év végén 120 családnak jutott belőle a karácsonyfa alá. Kalocsa város önkormányzata is pályázik a Jövőnk Energiája Térségfejlesztési Alapítvány decemberben elnyert 1 milliárd forintos támogatásából, amely 41 település között kerül szétosztásra. A Jövőnk Energiája Térségfejlesztési Alapítvány december 16-i ülésén jelentették be, miszerint a JETA 1 milliárd forint összegű fejlesztési támogatást kapott a miniszterelnökségtől, amely pályázatok útján azon 41 település önkormányzata között osztanak szét, amelyek az érintettségi körbe tartoznak, ide lehet sorolni Kalocsát is. A pályázati felhívásban 7 pályázati ablakot nyitottak meg. Az első 5-be pályázunk, illetve abból is egy keményebbre, tehát egy 30 millió forintos beruházás, ez a Bemapó utcai óvodának az energetikai felújítása, tehát ablakajtócsere, fűtésrendszer korszerűsítése. Ez mind a 30 millió forintot kimerítés, plusz még hozzá a saját erőnket. Itt annyiból kedvezőbb az most már a helyzet, hogy még először 65%-os lett volna az intenzitás, ezt fölemelték 75%-ra, tehát valamennyivel kedvezőbb, tehát kevesebb önerőt kell nekünk produkálni hozzá. Erre biztosan pályázni fog Kalocsa város önkormányzata, mondta dr. Bálint József, aki hozzátette, hogy két további lehetőségük is lesz támogatási összeget nyerni. Egy, ami a tervezési díjat vagy tanulmányi díjat fizethetnek, maximum 5 millió forint értékben, ezt 100%-ig finanszírozzák, tehát ez nem kell önerő, illetve egy rendezvényre, települési rendezvényhez lehet 1 millió forintot pályázni, itt szintén nincs önerő. Most ezeket keressük, mert a beadási idő az január 31. Itt szóba jöhet az uszoda teljes rekonstrukciójának a terve, illetve tanulmányterve, vagyis arról, hogy mire adja majd be az önkormányzat a már említett 5 millió forintos pályázatot, a közeljövőben döntenek majd, míg az 1 millió forintos települési rendezvényhez való támogatással kapcsolatban a Paprika napokra, vagy pedig a Folklór Fesztiválra szeretne pályázatot benyújtani a város. A december 16-i JETA ülésen Kovács Balázs elmondta, hogy bár a polgármesterek valószínűleg nem fogadják majd örömmel a hírt, miszerint útfelújításra vonatkozó pályázat nem került be a lehetőségek közé, azonban az alapítványnál úgy gondolták, hogy az infrastruktúrális fejlesztések ezen részét feneketlen teknőként is lehetne jellemezni az elköltött pénz szempontjából. Az ülésen mindamellett hangsúlyozták, hogy a későbbiekben további támogatások érkezhetnek a térségbe, amelyekből az útfelújításokra is lesz majd lehetőség költeni. Kalocsa város polgármestere ennek kapcsán a jelenlegi helyzetről is beszélt tévénknek, vagyis hogy jelen pillanatban van-e lehetőség más forrásból útfelújítást megvalósítani. Se a központi, se az uniós pályázatokon nem lehet útfelújítási pályázatokra beadni semmiféle pályázatokat sem, tehát sem önerőset, se teljes finanszírozást, mert az Unió nem támogatja, csak az autópályákat, tehát gyakorlatilag ebből kivették, tehát helyi utak és a összekötő utak nincsenek, és a magyar államnak pedig kevés pénz állt a rendelkezésére, tehát gyakorlatilag ilyen lehetősége nincs a településeknek, hogy pályázzanak rá. A már említett pályázatokat akár csak a többi 40 településnek Kalocsa város önkormányzatának is január 31-ig kell benyújtania. A ház padlásán bújt el az a két fiatal, akik az év végén betörtek az egyik hősük útjai családi házba fényes nappal, de a rendőrök rajtuk ütöttek. Az ingatlanban régóta nem laktak, így a szomszéd vette észre a behatolást. Egy ideje már üresen állt ez a családi ház a Hősök útján, ahová még utoljára szilveszter előtt betört a két fiatal. Még most egy héttel később is látszódnak a behatolás nyomai, illetve az, hogy a kalocsai rendőrök az új lenyomatokat keresték a léceken. A megalapozott gyanú szerint a 23 éves P. Norbert és a 21 éves K. Martin ennek a melléképületnek az ajtóját betörve jutott be a házba, és túrta fel a lakást, értékeket keresve. Szerencsétlenségükre a szomszéd hallotta a zajt, és rögtön értesítette a rendőrséget. December 30-án délutáni órákban érkezett egy bejelentés a Kalocsai Kapitányság ügyeletére, amely arról szólt, hogy egy helyi férfi, egy kalocsai lakos azt tapasztalta, hogy a szomszédjában lévő lakatlan házban zajokat hallott, illetve egy számára ismeretlen férfit látott.
Azonnal a helyi erők kivonultak az ingatlanba, és megkezdték a terület feltérképezését. A kollégáim nagyon gyorsan kiértek a helyszínre, ennek köszönhető, hogy még az elkövetők a helyszínen elbújtak, és tulajdonképpen a padlás résben meghúzódva meg is találták őket. A melléképületből, a melléképület ajtajának betörésével jutottak be a főépületbe, és innen vittek magukkal egy laptopot, illetve egy antik órát. Itt a padláson kuporogtak az elkövetők, és mellettük voltak az eltulajdonított tárgyak is. A fiatalokat még aznap kihallgatták és őrizetbe vették, a Kalocsai Járásbíróság pedig az év elején 30 napra előzetes letartóztatásba helyezte őket. A Kalocsa TV információi szerint az ügy még itt nem ért véget, hiszen elképzelhető, hogy más bűncselekmények is köthetőek a két elkövetőhöz. 120 többek között tartós élelmiszerrel megpakolt ajándékcsomagot osztottak szét a nélkülöző családok között december 22-én a Művelődési Házban, de előtte még a Városi Színházban ünnepi műsort is láthattak a meghívott vendégek. A Magyar Pünkösdi Egyház Kalocsai Gyülekezetének műsorával vette kezdetét városunkban karácsony előtt az ünnepi adományosztás a Városi Színházban. Ide várták ugyanis azokat a családokat, akiket a különböző egyházi, civil és családsegítő szervezetek hívtak meg a rendezvényre. Az est folyamán Kalocsa testvérvárosából, Kulából is érkeztek gyerekek, hogy egy kis előadással kedveskedjenek társaiknak. A vendégeket dr. Magóné Tóth Gyöngyi, a Kulturális Központ igazgatója köszöntötte, hiszen az intézmény koordinálta most is az adományok szétosztását. 8. éve hagyomány, hogy minden év decemberében gyűjtünk azoknak a rászoruló családoknak, akiket a velünk együtt dolgozó partner szervezetek megjelölnek. Ez most is így történt, december 23-án adtuk át ezeket az ajándékcsomagokat, amik úgy gondolom, hogy nagyon gazdagok voltak. A Művelődési Ház egyik termében sorakoztak az összeállított csomagok, többségében tartós élelmiszert tartalmaztak, és mellette az egyik helyi cég termékei is ott lapultak ajándékként. A megszokott élelmiszereken túl, tehát liszt, cukor, étolaj, édesség, tésztaféléken túl, most az Anda Present kalocsai cég ajándékait is elhelyeztük ezekbe a csomagokba. Az ajándékok egy részét még akkor átvették a rászoruló családok, de volt, akinek kiszállították, sőt, még vannak most is csomagok a Művelődési Házban, amelyek gazdára várnak. Természetesen nem volt itt mindenki, hiszen vannak közöttük olyanok, akik előre jelezték, hogy nem tudnak jönni, mozgáskorlátozottak, sötét van, este van, nem tudják átvenni. Mi azt ígértük nekik, hogy másnap kiszállítjuk. Ezt meg is kíséreltem, magam is elmentem a kollégákkal 23-án délelőtt, és körülbelül 30 címre megkíséreltük ezeket a csomagokat eljutatni. Hát ez nem egyszerű dolog. Tehát azért az esetek zömében azzal szembesülünk, hogy nincsenek otthon, olyan is van, hogy nem jó az a cím, vagy már régen elköltözött. Amit tudtunk, azt átadtunk, és üzenem mindenkinek, aki kapott értesítést, még tavaly, még decemberben, hogy vár rá egy ilyen csomag, hogy jöjjön be ide hozzánk a sétáló utcai épületünkbe, föl a lépcsőn, de ha nehezen mozog, lifttel is feljöhet, és most már itt kapja meg mindenkinek, megpróbáltuk az esetek zömében, úgy fele arányban sikerült is, de körülbelül 20 csomag még itt van nálunk, akinek várjuk a gazdáját. A karácsonyt követő napokban nagy erejű szeles idő érkezett városunkba. Az extrémnek mondható időjárásban a város karácsonyfája megsérült, így idén még vízkereszt előtt elszárításra került. Szorgosan dolgoznak a parkgondozó munkatársai, a város karácsonyfáját állítják a helyére. Felvételeink még a tavalyi évben, november 25-én készültek, ugyanis ekkor került helyére a több méteres lucfenyő. A város hatalmas fája több mint egy hónapon keresztül díszítette Kalocsa belvárosát. Hagyományosan, január 6-án, vízkereszt napján szokás lebontani a karácsonyfát, ám a városfája még a szilveszteri ünnep előtt eltűnt. Északi széllel érkezett egy hideg front, és ez a pontosan északi irányú szél, ugye itt a főutcán ugye fel is erősedik, beszorul a házak közé, és hát ráadásul hullámokba jött, nem bírta a fa a
szélnyomást, és eldőlt. A fa dőlése még így is szerencsésnek mondható, hiszen olyan irányban történt, hogy másban a szerencsének köszönhetően nem keletkezett kár, viszont az elektromos bekötés és néhány fényfüzér megsérült. Gyakorlatilag a dübeleket kitépte a széllök és a betonból, illetve az aszfaltból, ezért nem sok értelme van újraállítani. Karácsonyon már így is, úgy is túl voltunk, és akkor én berendeltem néhány kollégámat 9:30-ra, és beszállítottuk a partgonzó telep helyére a fát. A sétáló utcában még jól látszódik a fenyőfa helye. A szerencsétlen események után a partgondozó Kft. Vezetője már most a következő fa erősebb rögzítésén munkálkodik. Most van egy évünk rá, hogy kitaláljuk, közel egy évünk rá, hogy kitaláljuk, hogy a jövőben milyen stabilabb megoldással fogjuk letelepíteni a fenyőt, hogy ne forduljon elő ilyen máskor, mert hát ez nem egy öröm. Bár mondjuk az időjárás is extrém volt, mert azért nem szokott ilyen erős szél jönni, és nem is csak az, hogy folyamatosan, hanem lökésekbe jött, és ezt már azért kevésbé viselte el ez a tiplis rögzítés. A hatalmas lucfenyő, mint megtudtuk, az elszállítása után feldarabolásra került. A továbbiakban tűzifaként hasznosítják majd a Partgondozó Kft. Növényházának melegítésére. A mozgás, az éneklés, a számlálás, az irányok, a tájékozódás és még sok más egyaránt komoly szerephez jut azon a komplex foglalkozáson, amit a leendő iskolásoknak állítottak össze a Kalocsai Fényi Gyula Általános Iskola kertvárosi tagiskolájában. Közel 40 szülő jelezte az előzetes felmérés alapján, hogy hónapról hónapra ellátogatnak az intézménybe, hogy az iskola előkészítő foglalkozásokon részt vegyenek. Nem csak kalocsai, hanem vidéki óvodákból is. Az ovisuli nem jár elkötelezettséggel, aki ezen részt vesz, inkább egy képet kap arról, hol tart most a gyereke, készen áll-e az iskolára, hogyan alkalmazkodik idegen gyerekekhez, felnőttekhez, oda tud-e figyelni akár több percen keresztül. Minden hónapban próbáltunk az aktuális évszaknak vagy ünnephez egy kicsikét kapcsolódni, és párhuzamosan két csoportot hoztunk létre, egyiken angol vagy német foglalkozás, a másikon pedig a leendő elsős tanítónénik várják különböző játékos, kreatív foglalkozásokkal. Szeptemberben kezdődött az ovisuli, így összesen 6 foglalkozást szerveznek az intézményben. A különböző tantárgyakhoz kapcsolódva állítják össze a játékos feladatokat a tanítók, csupa olyat, amivel az első időszakban majd az iskolában is találkozhatnak az elsősök. Most is az én foglalkozásomban egy kis játékos matematikát, egy kis zenét, egy kis anyanyelvet próbáltam belecsempészni, hogy észre se fogják venni a gyerekek, hogy mennyi mindent tanultak ma. A legutóbbi foglalkozáson a közös munka is előtérbe került, hiszen egy-egy feladatnál össze kellett dugni a kobakjukat a gyerekeknek. Nem csak a hóemberek répaórát kellett figyelni, hogy milyen irányban állnak, hanem azt is, milyen formák kerülhetnek föl a feldíszített karácsonyfára. Az egyik kislány ügyesen el is sorolta, miket látott. Négyzet, kör, háromszög, négyzet. Január végén várják a nagycsoportos ovisokat legközelebb a kertvárosi iskolában, és még ezután két alkalommal a tavaszon. Hartman János, a Kalocsai Kézilabdaklub elnöke elégedetten beszélt mind az ifi, mind a női, mind pedig a férfi csapat összenyújtott teljesítményéről, illetve kiemelte, hogy utóbbi felül teljesített a vezetőség elvárásaihoz képest. Elégedetten vonulhatnak téli pihenőre mind a Kalocsai Kézilabdaklub játékosai, mind pedig szakmai vezetése, hiszen a klub mindhárom csapata kiválóan teljesített az őszi szezon során. A férfi junior csapata harmadik, a felnőtt női együttes a megyei első osztály 6. helyéről, míg a férfi felnőtt csapat az MB2 délnyugati csoportjának legelőkelőbb helyéről várhatja a tavaszi folytatást. Utóbbi kapcsán a KKC elnöke elmondta, hogy ez a teljesítmény felülmúlta az elnökség elvárásait. Sokkal inkább pozitív irányba mozdultak el azok a dolgok, amikre mi számítottunk. Mind a felnőtt csapat, mind a junior, mind a női csapat felül teljesítette azt, amit a vezetőség elvárt ebben a szezonnak az őszi részében. Leginkább a felnőtt csapat az, ami kiemelkedő, de azért nagyon fontos számunkra, hogy mindig az utánpótlás, akik szintén kitettek magukért ebben az őszi szezonban. Hartman János a távozókra, illetve sérültekre, ezzel együtt pedig a csapatszerkezet átalakulására is elhívta a figyelmet a felnőtt férfi együttes kapcsán. A KKC elnöke kiemelte, Juhász Péter személyében a klub egyik meghatározó játékosa vonult vissza, akit időbe telik majd pótolni. Ugyancsak elismerő szavak hangoztak el a megyei első osztályban szereplő női együttes kapcsán, akik legutóbbi 5 mérkőzésükből 4-et megnyertek,
Így nem csupán a lelátó kezd egyre jobban megtelni a női meccsek során, de a helyi média is egyre növekvő figyelemmel követi a kézilabdás lányokat. Jönnek a sikerek, kőkemény munka van, kőkemény munka folyik a női csapatnál, eddig is az folyt. Viszont azt azért szeretném elmondani, hogy a sorsolásuk is így alakult, tehát hogy azért az utolsó 4-5 fordulóban azokkal a csapatokkal játszottak, akik azért a verhető kategóriába tartoznak. Tehát azért ezt azért fontos megjegyezni az eredményesség szemszögéből, szempontjából. Nagyon kemény munkát végeznek a lányok, azt azért látom, lejárok az edzéseikre. Náluk nincs megállás, tehát náluk nagyon minimális lesz a téli szünet, hogy a lehető legjobban tudjanak feljönni, a legtöbbet biztosítsuk a számukra. A felnőtt férfi csapat, valamint junior együttes számára február 25-én hazai pályán, a nőknek pedig február 18-án ugyancsak a Kalocsai Városi Sportcsarnokban folytatódik majd a 2016-2017-es szezon. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel holnap is jelentkezünk. Műsorainkat addig is nyomon követhetik weboldalunkon, a kalocsatv.hu-n. További szép estét kívánok, viszontlátásra!